A legfontosabb üzenet az, hogy nem elég az, hogy mi mindent megteszünk a betegekért, hanem a betegeknek is mindent meg kell tenniük azért, hogy sikeres kezeléseken essenek keresztül. Tehát rendkívül fontos az évenkénti szűrővizsgálat mellett a betegek edukálása és az otthoni szájápolásnak a fontossága. Dr. Vég Dániel vagyok, a Szemmelweis Egyetem fogpótlási klinikájának munkatársa, és a diabéteses fogászati munkacsoportnak a vezetője, és a mai napon a diabétesz és az implantológia kapcsolatáról beszéltem a kollégáknak. Én azt gondolom, hogy nagyon sok érdekes kérdést kaptam, amiket a kollégák a klinikai munkájuk során érdekli őket, és tudtunk is rá válaszolni, úgyhogy remélem, hogy ezek alapján, az információk alapján még sikeresebbé tudják tenni az implantológiai kezeléseiket. Az implantológiai kongresszuson adtam elő, és a diabétesz implantológiai kapcsolatáról tartottam előadást. Ezen belül részleteztem, hogy milyen egyéb alternatív lehetőségek vannak a sebgyógyulás támogatására, illetve hogy van-e valamilyen alternatív anyag a titánium implantátumok mellett. Erről a témáról azért fontos beszélni, mert hazánk lakosságának kb. 10% érintett diabétesszel, ami azt jelenti, hogy minden 10. páciens, aki fogorvosi rendelőbe lép, az statisztikailag diabétesesnek tekinthető. A sikeres diabétesz terápiánál pedig a legfontosabb a metabolikus kontrollnak a jó állapota, ezért, hogyha a pácienseknek az átlag vércukor szintje magas, az veszélyezteti a sikeres kezeléseinket. Tulajdonképpen azt lehet elmondani, hogy egy jól beállított cukorbetegnek a metabolikus szintje, illetve a szövődmény rátája az nem tér el egy diabétesszel nem élő pácienssel szemben, viszont hogyha a hiperglikémia, tehát egy magasabb vércukor szintje van ezeknek a betegeknek, akkor az osztalintegráció problémákat szenvedhet, kialakulhat periimplant mukozitis, periimplantitis, és az út vége az egy implantátum elvesztés is lehet akár. És ez ellen kell nekünk tulajdonképpen ezeket a betegeket ellenőriznünk, kikérdeznünk, esetleg diagnosztikára tovább küldenünk az orvos kollégáknak, és hogyha ezek a paraméterek megfelelőek, akkor remélhetőleg a beavatkozásunk is sikeres lesz. Azt tudom javasolni, hogy ezeket a betegeket mindig tervezzük az időpontjukat, tehát főleg a rendelés elejére érkezzenek, ami pedig nagyon fontos még az, hogy ezeknek a betegeknek vagy kérdezzük meg tőlük, hogy milyen volt az utolsó vérértékük, laborértékük, vagy ha van rá lehetőségünk, akkor akár a rendelőből is meg lehet nézni a vércukorszintjüket, vagy a hemoglobin A1C szintjüket. Ezzel is be tudjuk biztosítani azt, hogy egy olyan alaphelyzetből induljunk ki, ami egy optimális helyzet, és ezzel tudjuk redukálni azt, hogy szövődmények alakuljanak ki ezeknél a betegeknél. A legfontosabb üzenet az, hogy nem elég az, hogy mi mindent megteszünk a betegekért, hanem a betegeknek is mindent meg kell tenniük azért, hogy sikeres kezeléseken essenek keresztül. Tehát rendkívül fontos az évenkénti szűrővizsgálat mellett a betegek edukálása és az otthoni szájápolásnak a fontossága. Ez a konferencia egy rendkívül jó lehetőség arra, hogy kollégákkal találkozzunk, eszmét cseréljünk, esetleg új eljárásokról hallgassunk meg előadásokat, valamint a legújabb, innovatív anyagokat, eszközöket itt a vásáron is gyakorlatilag meg tudjuk szemlélni, ki tudjuk próbálni, és tudunk ezekkel a beszállítókkal is kapcsolatba kerülni, és ezeket a berendezéseket, anyagokat be tudjuk szerezni a saját mindennapi klinikai munkánkba is. Szakmai színvonal rendkívül magas színvonalú, több egyetemi előadó, illetve magárendelő és specialista is képviseli magát előadóként. Én azt gondolom, hogy magas szakmai színvonalon zajlik a rendezvény, amire ezúton is köszönöm a meghívást.